Demonstrációt tartott Budapesten a Vörösmarty téren a Globulance csoport, hogy felhívja a figyelmet a világkereskedelem igazságtalan működésére. A Globulance csoport tagja az Antropolis Egyesület, amelynek vezetője Frida Balázs a vendégünk. Jó reggelt kívánok! Gondolom, hogy nem véletlenül időzítették ezt a demonstrációt a G8-ak németországi csúcs találkozójára. Nyilvánvalóan ennek ebben egy tudatos szándék van. A G8 államok azok a meghatározó nagyhatalmak, vezető befolyással bíró hatalmak a világban, akik képesek lennének tenni egy olyan kereskedelmi szabályozásért, amely megszűri, illetve megszünteti az igazságtalanságokat. Mi az, amit önök konkrétan pontosan szeretnének elérni, vagy amit szerettek volna demonstrálni, mert ugye a plakátokon azt láttuk, hogy szabad kereskedelem helyett igazságosat. Él egy doktrína, ami egyre kevésbé elfogadott most már közgazdasági körökben is, az nevezetesen, hogy a szabad piac az automatikusan emberi jogokat hoz, demokráciát hoz, illetve fejlődést hoz. Ez az utóbbi évtizedekben egyre inkább megdőlni látszik. Gyakorlatilag a szabadkereskedelmi övezetek kialakítása nemhogy megszüntette volna a szegénységet a harmadik világban, hanem tovább mélyíti a problémákat. De önök egyébként azt is kifogásolják, hogy a G8-ak korábbi ígéretükkel ellentétben nem, hogy növelték, hanem csökkentették azt a támogatási összeget, amelyet ugye az afrikai szegényeknek juttatnak. Így van. Ott kezdeném, hogy igazából nem lenne szükség segélyezésre, hogyha a világkereskedelemben nem lennének olyan mechanizmusok, amelyek eleve gyakorlatilag esélytelenül hagynak országokat, illetve 100 milliós népességet, de ha már ez így van, akkor legalább... Tehát akkor ez egyik következmény a másiknak. Így van, akkor legalábbis a segélyek útján kellene a legsúlyosabb, leginkább krízisben levő népességet segíteni. Ezt Gleneaglesben megígérték a G8 országok. Ez nemhogy nem betartott ígéret volt, hanem gyakorlatilag csökkentek ezek az összegek, és ez felháborító. Ennek milyen látható következményei vannak már, vagy lehetnek már, hogy ezt az összeget valamilyen csökkentették? Gondolom OECD adatokra támaszkodhatnak önök is. Elsősorban igen, a hivatalos statisztikákra támaszkodunk, bár bizonyos nemzetközi szervezetek végeztek felméréseket, és nagyon megdöbbentő adatok is napvilágot láttak, hogy ennek, hogy elmaradt ez a folyósítás a tavalyi évben, ennek legalább 50 000 kisgyermek halála köszönhető, hogy így fogalmazzunk. Tehát, hogy az ember életekben is mérhető ennek az ígéretnek a nem betartása. Ja, a G8-ak, illetve a világ legfejlettebb országainak, vezető országainak felelősségét említette. Egy picike kitérő, de azért kérdezem meg, mert ugye, ha jól tudom, az önök gyakorlatilag ez egy civil koalíció, tehát vannak benne zöld szervezetek is. Hogyan értékeli azt a tegnapi kompromisszumos megoldást, ami ugye gyakorlatilag egy kompromisszumos klímatervben állapodtak meg a G8-ak tegnap? Hát én meglehetősen szkeptikusan fogadom, bár örömteli, hogy egyáltalán napirendre került a kérdés. Valójában sokkal konkrétabb megállapodásra kellett volna jutni a klímaváltozás tekintetében is, sokkal konkrétabb elhatározásra kellene jutni, és ez számokban, tehát a kibocsátás radikális mérséklése az, ami egyedüli megoldást jelenthet. Erre garanciákat szerintem nem láthatunk most. Hát ezt mi meglátjuk, mert egyelőre a szerződés részleteiről, illetve a megállapodás részleteiről még sokat nem tudunk. Mindenesetre egy kicsit térjünk vissza a tegnapi demonstrációhoz. Ugye nagyon látványos, hogy mondjuk így fogalmazzam, volt az, hogy varrógépekkel jelentek önök meg. Miért pont varrógépekkel? Mit akartak ezzel is demonstrálni? Egy konkrét szegmenst szerettünk volna kiemelni, nevezetesen a textilkereskedelmet, azt a folyamatot, ahogy a gyapott termesztésből aztán egy kész terméket mi meg tudunk vásárolni az üzletekben. Közben képeket is láttunk a tegnapi demonstrációról, ezt
mondom a kedves nézőknek. És azt az árképzési logikát próbáltuk meg demonstrálni, ahogy amilyen formában gyakorlatilag az igazságtalanságok keletkeznek a világkereskedelemben. Hogyha egy 30 font körüli ilyen t-shirtet nézzünk, egy pólót, annak az árából mindössze 50 cent jut azok számára, akik megtermelik a gyapotot, illetve akik a varrodákban összevarják. A fennmaradó 98-99%-ot pedig a multinacionális cégek zsebelik be. Ugye önök most a G8-ak felelősségére hívják fel a figyelmet, de ugye ha jól olvastam, akkor önök a célkitűzéseik között fogalmazzák meg azt is, hogy ilyen globális kérdések tekintetében a társadalmi tudatosságot is szeretnék fejleszteni, építeni az emberekben. Hogy állunk mi ezzel Magyarországon akkor, amikor globális szolidaritásról beszélünk? Hát én azt gondolom, hogy egyre tudatosabb a magyar lakosság, és én egyre örömtelibb fejleményeket látok. Tehát például mit láttak a tegnapi tüntetésen? Mennyire érezték azt, hogy az emberek megértik, érzik azt, hogy önök miért demonstrálnak? Mennyire érezték a szimpátiát az ő részükről? Kifejezetten kedvezően fogadta ott a Vörösmarty tér járókelő lakossága. Az az igazság, hogy direkt egy olyan kérdést tűztünk napirendre, ami mindenkinek az életében. Mindenki vásárol ruhát, mindannyian hordunk ruhaneműt, és ez egy olyan ügy, amin keresztül jól lehet a globalizációnak ezeket a visszásságait modellezni, illetve plastikusan elmagyarázni. Tehát akkor ön úgy látja, hogy ez a fajta társadalmi tudatosság Magyarországon már jól működik? Vagy működik? Azt nem mondanám, hogy jól működik, elindult egy folyamat, egyre jobban érezhető az, hogy az emberek egy kritikusabb hozzáállást tanúsítanak a szabad piac, a multinacionális cégek folyamatai, tehát ugye ez egyáltalán globális kapitalizmus kérdésében. Korábban az volt az álláspont egy 10-15 évvel ezelőtt, hogy ez majd hozzánk is mindenféle jót fog hozni. Látjuk, hogy nem pusztán jót eredményez. Frida Balázs, köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk és mindezt elmondta. Én is köszönöm.